Egy új tehetség mutatkozik be a Rádiókabaré színpadán, Kun Zsoltnak hívják, ő egy nagyon elfű ember, ismerem, tényleg annyira elfű, hogy szakított a barátnőjével csak azért, mert a barátnője meggyanúsította azzal, hogy megcsalja. Tehát pusztán a meggyanúsítgatásért. Ahogy megkérdeztem, hogy megcsaltad, azt mondta, persze. Kun Zsolt. Nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit, én Kun Zsolt vagyok, Erdélyből jöttem. Nem nagyon látom az irigykedő tekinteteket. Nem, tényleg nem hallottam még embertől azt, hogy de kiköltöznék Erdélybe. Ott aztán csudi jó lett az élet. Amúgy mindenki azt gondolja, hogy az erdélyi magyarok mind székelyek, de hát nyilván nincs így, én sem vagyok. Az Bihar megyéből jöttem, egy Bihar-Diószeg nevű településről, ami borvidék. Ezért nálunk elvi kérdés, hogyha az emberhez vendégek jönnek, addig kell őket kínálgatni, míg arra a kérdésre, hogy na milyen a borom, azt nem válaszolja, hogy várj, mert van, hogy gaj ment a fogam közzé. Jó. Ami valószínűleg inkább azt jelenti, hogy nem bír többet inni, ami azért veszélyes, mert ha éjjel 4-kor a részegembert felkelti a feleség, hogy ébredj a gyerek, 40 fokos, mit csináljak vele? Idd meg, cica, idd meg! Valljuk be, nem ez sikertörténet, mondjuk nálunk tényleg szeretnek inni az emberek, meg alkotni, főleg a férfiak, és ugye a semmiből, hogy te öcsi, hallod, gyere már nagy segíteni, te én vettem egy zsák cementet, húzzunk fel egy kocsmát. Az meg átjön, mert a falusi szinonima szótárban a gyere segíteni kifejezés mellett az szerepel, hogy ingyen pia. És ott van a két mester, kezdődik a szeánsz, egy igazi mester egyé válik a szerszámmal. Én vagyok a vízmérték. Akkor lesz függőleges a fal, ha több bennem a folyadék, mint a légbuborék, úgy, hogy ígyunk. És elkezdenek inni, építeni, inni, építeni, inni, építeni, egészen addig, míg hazanem jön az asszony, családkritikusa. Ez neked függőleges? Ez neked függőleges? Anyukám, én nem tudom, miről beszélsz, nekem függőleges. Mert fekszel, te szerencsétlen azért. Így jön a magyarázkodás, mindig a másik a hibás. Anyukám, én nem is ittam. Halljak meg, ha ittam. Ez ittam meg az egészet. Annyit, hogy beszélj. Beszélj. Ezt szeretjük mi férfiak, meg a száguldozást, amivel amúgy vigyázni kell, mert egyik haveromnak elvették a jogosítványát, amiről, ha nem tudjuk, hogy mi, úgy tudom elmagyarázni, hogy jogosítvány olyan, mint a melltartó. ABC sorrendben van kategorizálva, és minél beljebb vagy az ABC-ben, annál nagyobb dolgokkal játszhatsz. De a nők pedig vásárolni szeretnek, amivel amúgy nincs is addig probléma, amíg egyedül csinálják, mert addig is nyugi van. A probléma ott kezdődik, amikor mi is oda keveredünk, és kikérik a véleményünket, mert mit csinálnak? Felvesznek egy nadrágot, oldalra fordulnak, és felteszik a világ legszemetebb kérdését. Nehogy áll. Mint a szöveg. A nadrág, te paraszt. Nagyon jól nézel ki benne. Nem látod, milyen nagy benne a seggem, hogy nők mindig tesznek fel olyan kérdéseket, amire nem lehet válaszolni, hogy mennyire szerezte engem? Hát mit tudom én, tőlem úgy 2 kilométerre, de ott nagyon... Nemrég mondtam egy lánynak, hogy jövök ide fellépni, rádiókabaré felvétel, és azt mondja nekem, hogy hallod, de mint egy Form 1-es kocsi, hogy hallod. Amikor így mész fellépni, akkor fizetik a belépődet? Nem. Megveszem a jegyet a saját előadásomra, és ha nem tetszik, van, hogy visszakérem az árát is. De a kedvencem már nem is kérdés, kijelentés. Figyelj, véletlenül elolvastam az SMS-t, amit kaptál. Nem baj? Nem, de mondd már nekem, hogy lehet bármit is véletlenül elolvasni, hogy azt akarod nekem bemagyarázni, hogy picit nem figyelsz oda. Azt már olvasol, hogy... El tudod képzelni, hogy szórakozz, ha ilyen beszélgetsz egy csinos lányal, egyszer csak az asztalról fölbukkan egy adi kötet, hogy... Bocsi, csak elbambultam. Ilyen nincs. Na de visszatér a vásárlásra. Erre a kérdésre, hogy nem látod, milyen nagy benne a seggem? Bármit lehet válaszolni. Bármit. Kivéve azt, hogy... de. Én csak azt nem értem, hogy ehhez mi köze a nadrágnak, hogy leveszed, még mindig nagy lesz, nem? Hát... Mióta van a farmernek puffasztó hatása? Ezt mondja meg nekem valaki. Hát lehet, hogy a padüdők 2 50 kilós nőből áll, csak egészig rosszul öltözködtek, nem tudom.
Amúgy nem akarok rosszat mondani a lányokról, mert általában ők a központi témáim, de már egyszer megszólította egy riporternő, hogy szerintem neked van valami problémád a nőkkel. Szerintem te úgy gondolod, hogy ti férfiak sokkal jobbak vagytok, mint mi nők. És mondom, ez egyáltalán nem igaz, mert vannak dolgok, amiket a nők sokkal jobban tudnak, mint mi. Például oda tudnak figyelni egyszerre több dologra is. Mondjuk valószínűleg egyiket sem értik, de legalább oda tudnak figyelni. Hát úgy érzem, hogy nem győztem meg. De amúgy is a lányok teljesen máshogy kommunikálnak, mint mi. Facebookra feltesznek egy képet, jön az első hozzászólás az egyik barátnőiktől. Jaj, annyira ari vagy ezen a képen. Ó, köszik, de te még aribb vagy. Nem, te még aribb vagy. Nem, te még aribb vagy. És ez így megy órákon keresztül. Aztán témát váltanak. Jaj, annyira szeri. Ó, én jobban szeri. Nem, én jobban szeri. Nem, én jobban szeri. És már agresszívan, hogy szerintem ez szemtől szembe menő hajba is kaptának. Azt mondtam, én jobban szeri. Riband. Nálunk fiúknál nincs ilyen. Mi felteszünk egy képet Facebookra, jön az első hozzászólás az egyik haverunktól. Hogy nézel ki, te szerencsétlen? Válasz, kussolja. Megyünk inni a sört? Jó, ott találkozunk. Csá, kész, ezzel el van intézve. Ugye mi is fényezhetnénk egymást, hogy mennyit hánytál tegnap? Nem, te többet hánytál, nem, te többet hánytál. Nálunk nincsenek ilyenek, de a legjobb, amikor fiú kommentál női kép alá, egy csinos lány, szép vagy, jó vagy, szép vagy, ugye kommunikáció, szép vagy, jó vagy, és jön egy női hozzászólás, de jó ez a cipő. Van rajta cipő, vagy? Én egyszer megkérdeztem egy nőt, hogy beszélne egy kicsit nekem a női gondolkodásról, azt mondja, persze. És itt meg is állt a beszélgetés. Úgyhogy elkezdtem ilyen kérdéseket feltenni, mint például azt, hogy miért mennek a lányok csoportosan mosdóba. Ezt sosem tudtam, azt mondja, nem azért mennek, hogy piséljenek. Hát mondom, akkor mégis mit csináltok? Gletteltek? Azt mondja, nem, azért mennek, hogy megbeszélnek dolgokat, de a WC-ben miért ott lehet illusztrálni, hogy szar az életem, hallod. Lenyém még szarabb. De szerintem ez amúgy is csak városon működik. Tehát falun elég nehéz elképzelni, hogy nagyanyád ül kín a fabudin. Erzsikém, gyere már. Gyere, beszélgessünk picit. Papírt hozzá, ha jössz, jó? Pár dolgot elszartam az életemben. Köszönöm szépen a figyelmet.